Aj, regőrejtem, régi szívem keltem, régi regém regőröm. Ajkom, amik hatját, búg, mém a lakatját, dallal érve megtöröm. Fájás ma ne fájjon, szívemre ma szálljon, muzsikáló szent öröm. Haj, regőrejtem, régi magam leltem, új magamnak fenekén. Régi tüzek titkát, új dalok felitták lelkem síró rejtekén. Mondok azért mostan, újnak, amit hoztam, öreg mondást nektek én. Thank you.
tündér királynő rosszul alszik mostanában. Ez nem jellemző a tündérekre. Tündérország lakói jó alvók, és ír is sem különbözik népétől. Csak mostanában a fiával annyi baj van. Nem mintha a királyfi valami különösen gonosz kisfiú lenne, csak hát Lala olyan nem szabályos tündérgyerek. Mindig mást akar csinálni, mint ami egy tündérhez illik. Nem szeret szappanbuborékban utazni, az alapfokú varázslást gyakorolni, vagy éppenséggel semmit se tenni, csak üldögélni és beszélgetni a virágokkal. Lala mindig matat valamit. Bont, szerel, kalapál. A múltkor édesanyjától elcsent szárnyal repült fel Tündérország legmagasabb hegyére, a Végebandra. Még Omikron, a tündérek nevelője is azt állítja, hogy Lala más, mint a többi tündérgyerek. Nem básott, dehogy, csak kíváncsi és nyughatatlan. És mindig máson töri a fejét, mint kellene. Figyelem, figyelem! 10 órakor államtanács! 10 órakor államtanács! Thank you.
múlva államtanács. Áterpáter varázsló úr kér bebocsátást. Thank you.
tanács tagjai bevonulnak. Thank you.
Oh.
temetésbe küldeni a szerelmedet, és Gigit, a kis Gigit, aki soha igazán nem ártott senkinek, és akit egész Tündérország szeret. Lala boldog, de boldogságja a tudatlanság. Áter Páter elfelejtethette vele barátait, de te, Iris, el tudod felejteni őket valamit? Nincs, aki segítsen neked, szegény királynő. Áter Páter még Justin szemüvegét is megkaparintotta. Sötét napok várnak Tündérországra. Szegény Gigi, mire az emberek városába ért, nagyon elfáradt. Volt, aki nevetett rajta, volt, aki hívta, olyan is akadt, aki megütötte. Mikor a patáskák közelebb kopogtak, Beáta, mert épp az ő városukba vitte Gigit a szíve és a lába, majdnem leesett a kerítésről, mert hallotta, hogy az állat beszél, és értette is, hogy mit beszél. Tündérek, hol vagytok? Ki van erre, ki segít? Ne nyíj, nyavajás! Kiáltotta egy rossz kedvű úr. Ne nyíj, mert annál hamarabb sintérkézre kerülsz! Beáta csak nézte. Az aranypaták most értek az ő kerítésük elé. Valami tolvaj állat, ott a zsákmányon ül a hátán, koffert lopott! Ó, Istenem! Már mióta magyarázom, de mit csináljak, ha nem tudtok tündérül? Ez az én kofferom, az én holmim van benne. Megállt, törölgetni kezdte a szemét melső patáival. Na most már elég volt, megyek a henteshez és telefonálok, hiszen ez az állat beteg, potyog a könnye. Kérem szépen, ne telefonáljon, nem vagyok én beteg, csak fáradt, meg éhes, meg boldogtalan. Tündérek, segítsetek! A rosszkedvű bácsi beszaladt a henteshez, Beáta rémülten leugrott a kerítésről és kicsapta a kertajtót. Gyere, mert sintért hívnak, gyorsan! Ugye mondtam, hogy itt tündér van. Éreztem a szagát. Csak, hogy megtaláltalak. Bekocogott a kertajtón. Beállt a gyorsan elreteszelte a kaput.
Figyelem, figyelem! Fontos közlemény miatt megszakítjuk adásunkat. A kis Gigi részeges és hazug. Híresztelése Iris királynő és Amalfi kapitány házasságáról félreértés volt. Iris királyné valóban eljegyezte magát, de vőlegénye Tündérország varázslója átadválta. Az államtanács döntése szerint Gigit hazudozása miatt száműzték Tündérországból. Amalfi kapitány pedig a továbbiakban a fekete határon teljesít szolgálatot. Én azt akarom, hogy boldog légy megint, és ne lesz, és úgy élj, ahogy a tündélek.
és ő se fél semmitől. Hát én elmegyek innen, anyu, és hogy Áter Páter vissza ne tudjon hozni, megfürdöm a béke van továbban, és ember leszek egészen. Légy boldog, édesanyu, és menj feleségem a Malfi kapitányhoz. Aki látja, küldje haza. Amalfi kapitány azonnal térjen vissza. Amalfi kapitány azonnal térjen vissza. Gigi, kis Gigi, jöjj vissza tüstén. Határőrök, figyelem, megnyitni a kaput Lala vagy a kis Gigi előtt. Jó, Csill. Talán nem gyomlálgathatsz, muzsikálhatsz naphosszat. De nézd, minden tündér boldog újra. Amalfi és Ír is csak úgy ragyog a boldogságtól. És a kis csavarokra lát is hazahoztak. Na és ha ember szíve van, veszélyekbe sodródik miatta, ez igaz.
elni a tündéri cselekedet. Áter Páter újra kisfiúvá varázsoltad. Így talán tisztességes tündér lesz belőle, ha újra kiállja az iskolát. Fogadd el, Csill, a csodaszülőfa ajándékát. Jóságot, szerénységet,